Sziasztok! Be kell valljam nektek férfiasan, hogy számítottam arra, hogy ez a videó egy amolyan fika videó lesz, mert amikor megláttam az első véleménycikkeket erről a termékről, illetve azt a néhány videót, ami elkezdett keringeni a YouTube-on, már akkor biztos voltam benne, hogy ennek a cuccnak komoly hiányosságai vannak, de titokban azért reméltem, hogy a kollégák a YouTube-on csak túlóznak, amikor ennyire lehúzzák az IKEA lemezjátszóját, az Obergransadot. Én pedig nem szoktam sem pozitív, sem negatív véleményt alkotni valamiről, amit személyesen nem tapasztaltam meg, így hát vásároltam egy példányt ebből a lemezjátszóból. Mondjuk ezt a hozzáállást a fotel kommentelők is magukévá tehetnék, de ez egy ilyen szép új világ, és nekem ezzel igazából nincs is dolgom. Amivel már annál több van, az a mai videó főszereplője, amelyet azért megpróbáltam a legkevésbé szubjektív módon megvizsgálni, ami egyébként sokat segít akkor, ha eleve van némi előítéleted egy bizonyos dologgal kapcsolatban. Sajnos a kollégák a YouTube-on nem túloznak, ez tényleg egy nagyon rossz termék. Hogy hogyan jutottam erre a következtetésre, az ki fog derülni rögtön a főcím után. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change. Kezdjük a csomagolással, ez ugyanaz a standard IKEA-s kartondoboz, amelyet sok más termékeikhez is használnak, alapvetően nincs ezzel baj. Ami viszont rögtön gyanakvásra ad okot, az a doboz tömege. A lemezjátszó a csomagolással és a tartozékokkal együtt olyan 2,6 kg-t nyom, ami hát elég kevés. Csak hogy kontextusba tudjátok helyezni, lekaptam a Regaplanár 3-asom üvegtányérját, és rádobtam azt is a mérlegre, és amint láthatjátok, a Regának csak a tányérja 2 kg-t nyom. Nyilván nem akarok egy ilyen lemezjátszót egy P3-ashoz hasonlítani, de ez nagyon sok belépő kategóriás lemezjátszóhoz képest is kevés. Márpedig a nagy tömegű lemeztányér nagyban hozzájárulhat a nyávogás csökkenéséhez, illetve a sebességstabilitás növeléséhez, a masszív, merev anyagból készült sasszí pedig a káros rezonanciákat tarthatja távol. Ez fizika, ez már csak így működik, nincsenek csodák. Szóval a csomagoláson található piktogramok szerint a lemezjátszón kívül kapunk még egy tápkábelt, illetve egy interconnect kábelt is, de a szükséges dugasz tápegységet külön kell megvásárolnunk. A kábelek minősége egész jónak mondható, már persze nem hifis értelemben, hanem bármilyen értelemben. A lemezjátszót a csomagolásból kivéve találunk benne még egy használati utasítást is. Egyébként rendesen becsomagolták a játékos, de persze az IKEA-nak ebben is nagy tapasztalata van. A lemeztányéron egy vékony filc lemezalátétet találunk, ami teljesen standard dolog, igazából ez sem egy megoldhatatlan probléma. A filcet eltávolítva elénk tárul a vékony, tejfölös doboz műanyagból fröccsöntött lemeztányér, amelyet egy szíjon keresztül hajt meg a lemezjátszóba épített motor. Ezen a közeli képen amúgy az is látszódik, hogy a tányér nem túl esztétikusan lett kiöntve abból a kevés műanyagból. Vizsgáljuk meg a hangkart is. Ezt becsületes módon rögzítették a szállításhoz. A kar maga fémből van, és reteszelni is tudjuk azt a kartámaszon, de ha a karlift a felső állásban van, akkor a kar megfeszül a támaszra helyezve, szóval csak leengedett karliften lehet megfelelően rögzíteni azt. A karliftnek egyébként van csillapítása is. A karkábelek csatlakozói nem tűnnek jó minőségűnek, ahogy ezen a közeli képen láthatjátok, a kábeleket elég slendrián módon krimpelték a csatlakozókra. A hangszedő védőkupakját külön gumival is rögzítették a tartóhoz, ami azért is érdekes, mert a védőkupak az Audio-Technica AT3600L hangszedőn elég szorosan szokott illeszkedni, szóval ezt a dolgot talán még egy kicsit túl is gondolták. A lemeztányérnak egyébként nem csak az a baja, hogy nevetségesen vékony és könnyű anyagból készült, hanem a csapágyazása is brutálisan gatya, már ha egyáltalán van neki.
Amint láthatjátok, minimum 1 cm holtjátéka van, ami hát nevetséges. A lemeztányér tengelye is nagyon durván van megmunkálva. Ugye ezt illik simára polírozni, hogy könnyen csúszol rá a lemez. Nem csak a tányér csapágyazása hagy kivetni valót maga után, de a kard csapágyazása sem a mérnöki kiválóságot dicséri. Ez a csapágy is nevetséges módon lötyög és mozog minden irányban. Emiatt maga a kar is kényekedve szerint képes csavarodni. It sound right, boys. A lemezjátszót egy USB-C ajzaton keresztül köthetjük a tápegységre. Az előlapon 2 kapcsolót találhatunk. A bal oldalival 33,3 és 45 fordulat per perc között válthatunk, míg a jobb oldalival ki és bekapcsolhatjuk a lemezjátszót. Próbáltam viszintbe helyezni a lemezjátszót a teszteléshez, de aztán rájöttem, hogy ez a művelet elég Mission Impossible ilyen lötyögős lemeztányérral. Az asztalom legalább tökéletesen viszintes, és ennél többet itt most nem is nagyon tehetek. Ezután ellenőriztem a tűnyomó erőt, amely 2,75 g volt a mérlegem szerint. Ez egyébként tökéletes érték, és bőven benne van a hangszedő gyártója által javasolt tartományban. Anti-skating ellenben szerintem egyáltalán nincs, legalábbis a regán, ha elfelejtem azt kikapcsolni, miközben a tűmérleget használom, akkor az anti-skating ellenerő szinte lerántja a hangszedőt a mérlegem serpenyőjéről. Itt meg semmi ilyesmit nem tapasztaltam, de az is lehet, hogy az 1 grammal nagyobb tűnyomó erő miatt ennyivel nagyobb a súrlódás a tű és a mérleg serpenyője között. Hát minden esetre gyanús a dolog. Az Ultimate Analog Test LP lemezem és az oszcilloszkópom segítségével néhány objektív mérést is elvégeztem. Először is arra voltam kíváncsi, hogy van-e különbség a bal és a jobb kimenet jelerőssége között, illetve hogy a lemeztányér forgási sebessége mennyire pontos. A méréseim alapján 8%-os eltérés van a 2 csatorna jelszintjei között, ami nagyon sok. Hogy ez a beépített fonó előerősítő elektronika hibája, vagy az elrontott geometria miatt van-e, az igazából mindegy is. Mivel a fonó elektronika kikapcsolhatatlan, ennek a kiderítéséhez darabokra kellett volna szednem a lejátszót. A sebességmérés alapján a lemezjátszó 2%-kal gyorsabban játszik le a kelleténél, ami körülbelül olyan 34 fordulat percenként a 33,1 fordulat helyett, de ez egyébként teljesen elfogadható mértékű eltérés. Ha nagyon akartam volna, akkor megmérhettem volna a nyávogást is, de ezen a ponton már nem láttam sok értelmét, hiszen szinte borítékolható az eredmény. Lejátszás közben a motor zaja is elég jól hallható, amelyet a lemezjátszó vékony műanyag sasszia még fel is erősít, és egy jó adag jut belőle a hangszedőbe is. A hangja az oké kategóriába esik, és igazából sokkal jobban szól, mint ahogy azt a borzasztóan gagyi megépítési minőség sugallná, valamint sztereó felvételeknél a 2 csatorna közötti 8%-os hangerőkülönbség sem annyira nyilvánvaló. De a jótól ez bizony nagyon messze van. Az persze nyilvánvaló, hogy annyira azért nem rossz ez a lemezjátszó, hogy mondjuk legyalulná a lemezeiteket, de a barázdában lötyögő hangszedő biztosan egyenetlenül fogja koptatni őket, illetve a gyanúsan nulla anti-skating valószínűleg erre még egy lapáttal rá is tesz, tehát ha nem is okoz instant károsodást a lemezeitekben, hosszú távon biztos nem tesz jót nekik. Én ezt a lemezjátszót senkinek nem tudom jó szívvel ajánlani, főleg 50 000 forintért ez egy kifejezetten rossz ajánlat. És itt következik az, hogy nem értem, hogy mire gondolt a költő, mert ha ez egy gyerekjátéknak készült, akkor annak szerintem egyértelműen drága. Ha meg nem játék, akkor viszont túl gyatra a minősége és drága. Ezért ha mindenképpen egy új lemezjátszót szeretnétek venni, akkor ott van például az Audio-Technica AT-LP60X, hasonló áron, ugyanezzel a hangszedővel, kapcsolható fonó előerősítővel, beépített porvédővel, teljesen automata működéssel és létező anti-skatinggel. Persze az sem a műfaj csúcsa, de mégis egy normálisabban megépített lemezjátszó. Ellenben, ha még egy kicsivel többet tudnátok erre rászánni, akkor némi plusz pénzért cserébe kifogható egy akciós Project Primary E is, ami meg egyenesen kvantumugrás a minőség szempontjából. Arról nem is beszélve, hogyha esetleg
úgy döntötök, hogy inkább egy használt lemezjátszót vesztek, akkor kifoghattok hasonló áron egy régi duált vagy valami hasonlót, amivel azért persze valószínűleg foglalkozni is kell, de a végeredmény garantáltan jobb lesz, mint amire az Obe Gransad képes. Már csak azt nem értem, hogy az IKEA miért nem kooperált valamelyik nevesebb gyártóval, például akár a Project-tel, akár az Audio-Technikával. Hihetetlennek tartom, hogy az volt az olcsóbb megoldás, hogy Kínában felhúzzanak erre a termékre egy komplett gyártósort, ahelyett, hogy az egyik létező és viszonylag decens terméket újra címkézték volna. Nem értem. Minden esetre, ha az IKEA megígéri, hogy soha többet nem fog lemezjátszót gyártani, akkor szerintem a patinás remezjátszó gyártók is meg tudják ígérni, hogy soha nem fognak könyvespolcot tervezni. Szerintem mindenki foglalkozzon azzal, amihez ért, vagy legalább találja meg hozzá a megfelelő partnereket, mert ez így nem oké. To fight, to die on, and this is my game to play, to claim a brand new name, oh! Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornámat támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönet gomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra találkozunk!